akkor úgy felgazdagodott, hogy kiírta a háza falára. Semmire semmi gondom. Arra járt Mátyás király, meglátta, mi van a bajda házára felírva. Bezörgetett, és azt mondta a bajdának. Felséges uram, csókolom kezit lábad, aranyozza meg a mindenható a lényeket. Áldja meg az Isten nagyságos király, micsoda megtiszteltetés, az ángyalok mosolyogtak már ránk. Üljön le mi nálunk, tessék, tessék, még a széket is megfúvom kegyelmed alatt. Adj fel az örömmel, jó asszony, te meg Gazsi, nyisd ki a füledet. Hogy mered ilyen szűk esztendőben kiírni a házad falára, hogy semmire semmi gondom? Jaj, jaj, nem csináltam én semmit! Ha kinek adhat ez a néhány szó? Ez a kurta mondatocska! Neked, Gazsi, ha nincsen gondod, majd én adok neked. Ha heten napra visszajövök, megfeleled a választ három kérdésemre. Az első, hány hét a világ? Ha ki tudna azt? Nem jártam én iskolát, csak a mezőt kerültem. Nem fütyült erről a rigó. A második. Nem született, mégis meghúz. Na, ilyet még az öreg anyám sem hallott. Ismerem a kártyavetés tenyér jóslást. Sokszor beleláttam már az emberek sorsába, de olyat, hogy születés nélkül jött volna valaki világra, olyat még nem láttam. A harmadik pedig. Mi nálok én itt előtted? Ha mi nála, felséges király? Felséges királyom. Kérdezd inkább azt, hány csókafészek van az úton, Rábé és Buda között? Ha nem feleled meg a választ, nekiadom a lakódusnak ezt a szép házat. No, sok szerencsét! Sose férsz a bőrödbe, ember! Kellett ez neked? Ránk hoztad a baj. Most aztán van gondod vajda, amint törheted a fejed. Ajánlom, megtaláld a választ, mert különben kisütöm az írod. Hát te hiszen egyetlen kérdésre sem tudom én a választ! A válaszolni nem? Bezzeg firkálni, azt tudtál, hogy az ördög szánkázzon végig a házadon. Pusztulj előlem, még a határból is eltakar, ha meg nem felelsz Mátyás király kérdéseire. Vinn el a kreplát, a csúk fénasszony! Nem hoztam, mit én bőlem. Nem tudom én a választ egyetlen kérdésére sem! Hát odaadj ezt a szép házat a vakkódusnak! Na mostan mit évő legyek! Véres legény, nyúl meg rold a szekeret, sarjú tüske bököli a kezedet, mennél jobban bököli a tenyeret, annál jobban rannál a szekeredet. Milyen nagy gondolkodásban vagy vajda? Mi legyen, ami a szívedet úgy nyomja? Jaj, itt jött Mátyás király. Aztán meghagyta, hogy feleljek meg három kérdésére, mert ha nem, odaadja ezt a szép házat a vakkódusnak. Sorolj csak azokat a kérdéseket, hadd hallom. Hát, ha ismerem a válaszokat. Na jól mondom. Az első, hány hét a világ? A második. Nem született, aztán mégis meghalt. Ha ki az? A harmadik, hogy a felséges király min áll. Azt hiszem, így mondta a felséges úr. De hát mit tudnál erről tenni? Mit? Azt csak bízd rám. Na, ha segíteni tudsz az én bajomon, neked adom az egyetlen lányomat, aztán, ha meghalom, te leszel utána a cigányok fajdalja. Gyere elő, Rozi! Az apád döntött a sorsodról! Elég értelek ennek a gácsónak! Ennek? Akkor megyek én ehhez a piros hóhúl! Fogd be aztán! Azt teszed, amit az apád parancsol! Hogy is ne! Ez a béres csóró! Rongyos kotosz! Kint van a hátulja a nadrágból! No, virágom! Tubám! Csillagom! Nem harap a bácsi! Ismerem én a füvet, titkát! Hozzám édesedsz te hamarosan. Majd ha fagy, hol lesz nagy, szakállatból kerítés! Fogadhoz
béres, bemeszelte a haját fehérre, felkötött egy nagy fehér szakállat is az arcára. Úgy állott a király elébe, mintha ő lenne a vajda. A béres. Mindjárt nagy lasz.